A felkészülés során az egyik edzést követően Helena Sverisdottirt is megkértük, hogy mutatkozzon be röviden szurkolóinknak. Well, my name is Helena Sverisdottir. Sziasztok, Helena Sverisdottir vagyok, Izlandról érkeztem és 30 éves vagyok. Izlandon kezdtem kosárlabdázni, majd 4 évet az Egyesült Államokban játszottam, Texasban az egyetemi bajnokságban. Utána visszatértem Európába, 2 évig játszottam a kassai Good Angels csapatában, Euróligában. 1 évet Miskolcon töltöttem, majd Lengyelországba a CCC Polkovice csapatához igazoltam. Később hazaértem Izlandra, megszületett a kislányom Elin, majd otthon is játszottam 1 évet. Megnyertük a bajnokságot, és most itt vagyok. A női kosárlabdát folyamatosan követők bizonyára emlékeznek rád, hiszen néhány évvel ezelőtt a magyar válogatottat Izland a te vezérleteddel közel 30 pontoddal tudta legyőzni. Most, hogy itt vagy és már zajlanak az edzések, mi a véleményed a csapatról, játékostársakról? Gyakorlatilag ez egy teljesen új csapat. Új az edző és a játékosok többsége is, így biztosan kell egy kis idő, amíg teljesen összeáll a csapat. De a társak nagyon kedvesek, barátságosak, éppen ezért izgatottan várom, hogy mire leszünk képesek közösen. Még korai fázisban vagyunk, de izgalmas a feladatunk. Te vagy az egyetlen, aki már korábban dolgozott Péter Jankovics az új vezetőedzőnkkel. Mi a véleményed róla? Janko is a great coach, I think. Janko egy nagyon jó edző, dolgoztam vele a Good Angels-nél, és most januárban is voltam náluk egy hónapot. Nagyon szeretek a csapatában játszani, mert nagyszerű edzőnek tartom, aki nagyon sokat tud a kosárlabdáról. A mérkőzések közben is tud mérlegelni és változtat, amikor változtatni kell az előzetes tervekhez képest. Ez utóbbi szerintem fontos tulajdonság, hogy nem az a típus, aki minden áron ragaszkodik ahhoz, amit előre eltervezett, hanem ha lát valami fontosat, akkor arra azonnal reagál. Úgy gondolom, hogy nagyon jó munkát végez majd itt is. Persze neki is új a helyzet, hogy végig angolul kell kommunikálni az edzéseken és majd a meccseken is, de ezt is nagyon jól megoldja. Bár még csak néhány hete vagy itt Cegléden, de mégis hogy érzed magad nálunk? Igen, jól érzem itt magam. Én is egy kisvárosból érkeztem, és nagyon tetszik. Amióta itt vagyok, folyamatosan melegen van, de nagyon kedves város. A kislányom és a férjem is itt van velem, ami még jobbá és szebbé teszi az itt létet, mert együtt keresünk játszótereket és fedezzük fel az éttermeket, szóval jól érezzük magunkat.